Na, üdv újra mindenkinek. Most már hanggal is. Lássuk, pálya nem rossz. És nagyon jó. Akkor indulhat is. Object 279 főszereplő, ameddig meg nem hal. Ha nagyon jó lesz a meccs, akkor még lehet backup-pal is visszajövünk. Na, lássuk a medvét. Remélem jó helyre dob, nem jó helyre dobott. Fene egye meg. Gyorsan kellene mennem oda arra a pontra, ahol én szeretek beállni. De hát így, hogy mindenki előttem van. Hát így nehéz lesz. Na, lássuk. Lássuk a medvét. Hát engem mindenki el fog itt most hagyni. Ha csak be nem tömörülnek ott valami béna miatt a kanyarba. Mondom. Kezdődik. Persze, te visszafele jössz. Aha. Hát akkor minek jöttél erre, te szerencsétlen? Istenem. Komolyan, egy-két ember nem tud játszani. Tehát... Miért arra megy, hogyha nem is arra akart menni? Ó, ott egy másik object. Hello, haver. Na, csak nem én kapom az első oldalba lövést. Ajaj. Fú, ezt megúsztam. Na, ez mákót. Na, te most itt mit csinálsz, kis barátom? Menj már innen el az útból, tényleg. Ó, Istenem. Azt se tudják, merre akarnak menni. Na, van ott valaki? Nincs senki? Mi a franc? Itt senki nem jön ma. Hát valaki jöjjön már erre. Na, ilyen még nem volt. Így senki nem akart átjönni. Mi a franc? Hát ez jó lesz itt. Ups, valaki mögöttem meghalt. Ezt hogy csinálta? Most itt miért nem jön senki? Ajaj, nem jó előjel, hogyha itt mögöttem halnak az emberek. Talán nem jön senki. Miért nem jön valaki? Hát mi van ezzel a meccsel ma? Ez kis meccs? Nem, nagy meccs. Úgy, hogy nem jön itt senki. Emberek, mi történt? Hát pedig itt 4-5 kill szokott lenni simán. Valaki itt áll a seggembe. Hol van? Ja, ott van egy. Szegény object az tolat. Tolat nagyon. De hova tolatsz, barátom? Valaki jön mögötted, mert akkor azt üdvözöljük. Na, gyerünk már. Füst takarodjál. Itt nem jött senki. Hát ez érdekes egy meccs idáig. Ez hogy lehet itt? Oké, ott van egy csomó ember, de hát itt miért nem jön senki a hídon? Kénytelen leszek kijönni. Fogadjunk, ha kijövök, biztos akkor fog valaki ott bespónolni, francba. Na jó, induljunk meg, nem várunk tovább itt. Ez ekkor egy... Ott valaki van. Volt. Nem is láttam, hogy ki volt az, meg honnan lődni. Ajaj. Itt nem biztos, hogy jól óra tettünk, ha mindjárt kiderül. Ez kihalt meg, és hogy és miért? És mitől? Hol van valaki itt? Valami van. Ajaj. Ja, az nem. Ja, akkor már halucinál. Tök úgy nézett ki, mint egy tank.
nincs senki, vagy mi van itt? Ó, papa. Hello, haver. Na, majd mi rendet rakunk ketten, igaz? Jó, az meg is halt. Az is. Nem szabad egy helybe állni, mert akkor... Mondom. A szar lőtt engem hátba. Egy kis fiú. Ne játsz az idegeimmel. Ajaj, ott is van valaki. Éj, na ez most fight. Hát itt most vége van a bulinak. Semmi nem maradt éppen szerencsétlenben. Hát javít, de minek? Csodálkoznék, ha itt még... Valaki van, lője már meg. Lője már ki valaki. Könyörgöm. Nem tudok csinálni semmit. Mi ez a gyufás doboz, konzervdoboz, valami lófasz? Nem tudsz megölni, baszki? Mi van? Mivel jöttél? Ajaj, már onnan is. Most elment a füst. Ja, ugye itt állsz mellettem. Oké, köszi. Még a végén megjavítok. Na ezért szeretem az objektet. Nagyon nehéz. Meg lehet ölni, de nagyon nehéz. Főleg, hogyha szintjében van. Akkor... Na, helikopter szerencsére le... Ajjajjajjaj. És nekem még 25 már... Na jó, hát itt azt hiszem, hogy most vége van a... Kérjünk egy kis támogatást. Akkor nagyon nehéz kihúzni. Nagyon lassan mennek a másodpercekben. Ott valaki áll, az biztos. Ott. 3, 2, 1. Jó, bújjunk el ide a sorokba. Hát ott valaki megjelenik. Töltsél, haver, töltsél. Töltsél. Nem jön senki, akkor elnézünk ide oldalra. Ki van ott, az saját. Menjünk az A-ra. Valaki van. Hát hol a... hátba lőtt. Hát ez így nem fair, öcsi csaj. Inkább szemből gyere. Mivel kéne jönni? Ezek még sokan vannak. Mennyien élnek ezek? Még sokan. Akkor visszajövünk egy jobb backuppal. Már rég voltam. Rég voltam backuppal. Ja, csak ne rakétázzon ki valaki, mert azt rohadtul rühellem. A B-t befoglaltuk, akkor igazából marad az A-ra kell menni, csak érjek oda. Hát még azért a fél bagázs él, úgyhogy azért itt még lehet meglepetés. Hát, hogy beállok az előbbi helyre, ott nincsen senki. Ha csak nem kapok itt valamit oldalba, remélhetőleg nem. És nem állott senki, szerencsé volt. Ott mintha jeleztek volna valakit. Itt. Pont most halt meg. Ott jön valaki. Ajaj. Jó van, nincs söve. Meg is láncszalpazzuk egy kicsit. Na, nehogy engem lövöldözzél már.
Lássuk, jön-e valaki ott. Na lássuk. Senki. Senki. Lehet, hogy tovább kéne jönni, mert itt valaki szerintem van balra. Itt nem látok senkit. Itt sincs. Ajaj. Az még védelem. Ó, barátom. Hova? Ó, bemenekültél a ház mögé? Jaj, hát ez így nagyon nem ér. Nem tudták kilőni és bemenekülsz a ház mögé. A fene a beledet. Na. Hát nem akar előbújni. Az Istennek se tényleg, ez kurvára nem fair. Azt hittem ott áll, de nem ott állt. Gyere már elő! Na. Szemtől szembe lehet játszani, miért nem jössz elő? Nem mersz, mert megláttad, hogy object van. Jaj, bocsi. Nem figyeltél. Nem figyeltél, Géza. Ez ki itt? Jó, saját. Ez kellemetlen meglepetés lett volna. Na menjünk. Na nézzük. Még itt valaki? Nem látok senkit. Kijövök, tuti oldalba kap valaki. Ott megy a... A rakétás kurva életbe. Csak a lánctalpomat ne vigye el. Ez a raketomat vagy mi a tököm. Rohadjon el a rakétáival. Valaki egy kis helpet javítani. Nem hiszem, hogy ezek a játékban miért kellenek ezek a szutykok. És egymás után ki tud lőni, mit tudom én, 5-6 rakétát. Tehát azzal már kicsinál akármilyen tankot. Gyerünk, fiúk. Gyerünk. Ott jön a. Lőjétek már! Meghalt? Akkor most megint javíthatok. De jó, hogy engem találtál el megint. Na, arról volt szó, igen. Raketean umoatu... Hülye nevű. Picsába már. Lehet kimondani. 5 másodperc. Itt valaki van a B-nél. Na jó, megnézzük. Na jó. Remélhetőleg itt nem jön senki. Ki a tökön füstölt itt el? Kurva jó, hogy nem látni semmit, bazd meg. Ja, az a miénk. Majdnem oldalba durrantottam. Hol az ellenség, bazd meg? Na jó, menjünk az arra. Jó kis object. Kár, hogy orosz. Jó kis strapabíró tank. Már rohadt repülő.
Az anyád, ott bújsz öregem, hát ez hihetetlen. Nem volt elég gyors a reflexed, papa. Kevés western filmet néztél. Ha egyáltalán tudod mi az, mert lehet, hogy egy ilyen kis 13 éves vagy. Aki most kezdett el játszani, ami nem baj. Ebből is látszik, hogy én nem annyi vagyok. Hanem 14. Na jó, vicceltem. Fiúkák, nem jöttök? Egyedül állok itt. Ja nem, ott van ez. Na ez is ilyen, ez nekem is megvan az a... Na. Annyira jó volt a repülő. Annyira imádom a repülőket. És pont engem. Jó, akkor. Most megköszönjük ennek a repcsinek, hogy milyen rendes volt. Na hol vagy? Ha csak ki nem PC-z engem valahonnan. Na hol vagy, barátom? Jobban nem vagy a barátom, csak... pont vége lett. De kár. Na szóval, ez volt egy objektes meccs. Ha valakinek még kedvence, nyugodtan írja le. Egy bajom van vele, hogy orosz. Ennyi volt, ciao. Viszlát a következő meccsből.